Oké, Grand Tanács Prabhu. Szép jó estét kívánunk, szeretettel köszöntjük minden kedves nézőnket és hallgatónkat ezen a mai estén. Pár perccel később kezdtünk talán, mint szoktunk, de biztos vagyok benne, ígérhetem, hogy nagyon érdekes téma lesz, ezért ez kárpótolni fog talán mindenki. Köszöntöm is a beszélgető partneremet, tanítónkat, Bhakti Pád Goszvámi Maharádzsot. Köszönöm szépen, hogy ismét rendelkezésünkre áll, és meg fogja válaszolni a kérdéseket. És föl szeretném már most hívni a figyelmet, hogy a kedves nézők ugye kommentben írhatnak nekünk, várjuk majd a kérdéseket is, de legelső sorban arra lennénk kíváncsiak, hogy a kép és a hang, tehát ezek a technikai paraméterek, ezek rendben vannak-e, az ő visszajelzéseik sokat segítenek nekünk, hogy megfelelő minőségben tudjuk ezeket az adásokat sugározni. Igen, úgyhogy... igen, és igen. Rendben. Elnézést. Ugye a mai témánk a lelki gyakorlatok egyfajta ötös kategorizálásának az utolsó eleme lesz, ez pedig a murti imádat, vagy kicsit tágabban értelmezve az oltári imádat lenne. És ugye, hogy ezt az esemény leírásában vagy kevcsinálóban is említettük, ugye szinte mindenfajta vallási tradícióban megjelenik, viszont időnként szoktak olyan vélemények elhangzani, hogy hát Isten nem lehet megformázni, Isten nem lehet képen ábrázolni, ő megfoghatatlan, ő megérthetetlen. Hát mi a védák álláspontja ezzel kapcsolatban? Oké, köszönjük a kérdésed. És egy kis megint technikai dolog. Tudod, múltkor ment YouTube, most YouTube nem indult el. Ezért lehet, hogy YouTube kommentben, Facebookon a linket oda rakjunk. És volt nekünk chat. És most megpróbáljunk Facebook chatet berakni, nem tudom, fog-e működni. Uh-huh. Na nézzünk, csak hops. Én akkor írok a YouTube-on kommentbe. Igen, írjál. Nem, most be kell lépni Facebookba, nem fogadni most chatet, most láttam itt. Oké, okay. Akkor nem lesz, nem fogunk kirakni élőre chatet. Jó. Akkor, technika, nem baj, mert amit átadjunk, az a fontosabb, itt igazából a hang a legfontosabb, nem a kép, nem a tudás, amit kapunk a szentírásokból. Akkor, igen, Istent nem lehet ábrázolni, nem lehet megérteni, nem lehet elkapni, az mind így van. Védikus írások is azt mondják, hogyha valaki elme sebességével, ami sokkal gyorsabb, mint a fénysebesség, végtelen évig fog szaladni, akkor sem fog elkapni Istent. Van egy nagyon jó vers, ami mindjárt próbálok elidézni az egész szanszkritot. Namadi, Sabram Grayam Indriya, Sivam Mukhe Jihada, Svayam Evas Purachada. Ez a vers azt mondja, hogy Istent nem lehet megérteni se az ő nevének a dicsőségét, se az ő természetét. Saját elmével, intelligenciával, logikával és érzékekkel. Viszont, hogyha valaki örömet okoz neki, elégedeti tesz, akkor összvajám Eva, akkor saját maga feltárolja. Szóval ez igaz, hogy nem lehet megérteni, nem lehet
ábrázolni, és így tovább, mert ez minden spekuláció lesz csak. De hogyha ő kinyilatkoztatódik, akkor lehet. És a védikus írások, szentírások, amelyeket szoktunk mi veletek használni, ez az Istennek a kinyilatkoztatása. És az alapján lehet. Ezért így lehet rajzolni, írni tulajdonságaikról általában. Csak egy példát mondom, hogy van sok Istenről koncepció. Hát van első koncepció, hogy egyáltalán ki van Isten. Ki látta, ki tud valamit róla mondani, akkor már egyik koncepció. Másik koncepció, hogy Isten erre nem képes, arra nem képes, nem fog, nem tud, vagy olyan, hogyha van, akkor ő megteremtette a világot, ez az agnoszticizmus, és ott hagyta az egészet, és akkor elment saját dologra, és akkor ez a világ lesz, ami lesz. Ez se megértés Istenről, egy teljes kép. Vagy Isten nem tud lejönni ebbe a világba, vagy nem tud mosolyogni, nem eszik, nem alszik. Valamilyen furcsa elképzelés Istenről. Akkor, amikor mondjuk eljönnek Indiába, és látnak, hogy Krishna el van öltözve dótiba, egy ilyen védikus ruházatba, ami a Krishna hívők is járnak, akkor milyen furcsa, miért így ebbe van a Isten? Nem egy farmerbe legyen Isten? De farmert ember találta ki. És ezt a ruhát Isten találta ki. Szóval van ezek a Isten korlátozó filozófia, és ezért nem lehet megérteni őt. De azok, akik elégedetesznek őt, akkor ők, ez azt jelenti, hogy ők képesek elfogadni Istent úgy, ahogy van. Nem korlátozni, hogy nem, erre nem képes, azt nem tudja megcsinálni, oda nem fog elmenni, nem tud táncolni, nem tud mosolyogni. Hát ki adta neked jogát kitalálni, mit szeret Isten, vagy mit nem szeret, mit tud, mit nem tud. Ez egy nagyon fontos. Mert amikor valaki érti Istent úgy, ahogy van, akkor neki természetesen lesz, hogy igen, Istennek a formája. És ez egy nyilvánvaló dolog. Nem csak a védikus szentírások, meg hogyha csak a Bibliát megnézünk, a saját képére teremtette embert, az azt jelenti, hogy a mi formák úgy néz ki, mint Isten formája. Nem ő ember alakjában van, hanem a mi Isten alakja emlékeztető formánk van. Keze, lába, feje, szeme, és így tovább. Szóval itt tudod, ez egy nagyon fontos, ezeket a kétségeket, félreértéseket, ami minket korlátozza, felfogni Istent, elrakni, vagy megtisztítani. És amikor ez van, akkor természetes, ilyen szemszögből már, hogy Istennek van egy forma, vagy lehet lerajzolni. Természetesen az ő szépsége lerajzolhatatlan, szavakkal kifejezhetetlen, de megvan ő engedélye, hogy de így meg így lehet engem ábrázolni. És lehet ábrázolni, és lehet csinálni formákat rólam, de az majd még egy kicsit később oda jussunk. Jó, hogyha kihagytam valami részt a kérdésedről, akkor próbáljuk meg újra. Köszönöm.
Köszönöm szépen. Vissza fogunk erre térni, hiszen föl is vetett egy érdekes kérdés bennem, hogy akkor lehet-e fantomképet rajzolni Istenről, mint ahogy a bűnügyi, bocsánat a példáért, műsorokban szokták mondani, hogy körülbelül 170 cm magas, átlagos testfelépítésű, rövid barna hajtát, akkor ezek szerint van olyan szentírás, ahol ilyen részleteket találhatunk. Igen, igen. Meg van adva, hogy ő hogy néz ki, milyen a haja, milyen a szeme, milyen az ajkai, milyen a fülei, milyen a köldöke, milyen az óra. Minden részlet megvan, igen. Mert ő akarja, hogy legyünk kapcsolatban vele. Na, ez egy érdekes dolog, hogy ő akarja, hogy legyünk vele kapcsolatban, és ezek szerint segít nekünk abba, hogy nem mi akarjuk kitalálni, hogy milyen ő. Viszont több vallásban szerepel egy olyan fogalom, hogy bálvány, bálványimádás, amit ugye egy igen komoly bűnként értelmeznek. És mi is az, mi a különbség egy hiteles istenforma imádat és a bálványimádás között? Hát a bálvány, mint a, emlékszel, a Mózes idejében is volt. Ne készítsetek bálványt. Így ez van. Amikor mi kitaláljunk és spekulálunk. Mondjuk én sose láttam téged, és akkor kispekulálom te, hogyan néz ki. Az egy nem hiteles út, ez bálvány. De nem bálvány, úgy hívják, hogy Murti, Istennek a Murtija, a szobra. Hiteles, hát itt megvan az, hogy milyen tudatba kell lenni annak, aki készíti. Hogyha mondjuk kőből faragja, akkor megvan adva, hogy melyik kő, hogy kell felismerni, hogy ebből a kőből lehet faragni. Sok minden részlet van. De végül nem is ez a lényeg. A lényeg az, hogyha hiteles leírások alapján van ábrázolva az Úr, vagy ez mindegy kép, vagy szobor, mi a szentírások azt mondják, hogy Istennek a képe nem különbözik Istentől. Ezért, hogyha hitelesen megvan ábrázolva, akkor az hiteles. Ha valaki kispekulálja, például szokták ábrázolni ilyen öreg bácsi, őszhajú, borostás, Halloweenben ilyen zsák anyagból. A spekuláció. Sehol nincsen leírva, hogy ő így néz ki. Sehol. Én is sose olvastam. Semmilyen szentírásban. Nincsen olyan. Nincsen ilyen. Ez egy ember, ez egy spekuláció, elképzelés az egész. És ez sértő. Ezért ugye Mózes is ott volt, hogy ez egy bűnnek tekintetve volt, sértésnek ábrázolni bálványokat. De elmondom, én rájöttem, hogy miért ilyen idős, nyugdíjas, covidos bácsit istenként próbálnak ábrázolni. Azért, mert hallották valahol, hogy Isten, ő a legidősebb. Hogy ő, hát ő az eredeti, ő mindenki előtt volt, akkor ő a legidősebb is. És ez sok írásba érjek. Ő a legidősebb. És materiális elképzeléssel valaki kezd spekulálni, akkor hát, hogyha idős, akkor minimum 1000 évesnek kell ábrázolni ilyen csontváz, meg minden, akkor Isten nem jár boltba, és borotvája, akkor biztos szakállas kell, hogy legyen. Ő egy ilyen szegény, és minden, hogy neki nincsen ruhája, akkor csak ilyen zsák anyagból egy ilyen Halloweenben van. Na ez bálvány, mert nem igaz. Ő nem remete. Isten a legfelsőbb élvező. Ezért ezért kell tudnunk, írások kinyilatkoztatnak. Habár ő legidősebb, ő az eredeti élőlény, ő akkor létezett, amikor senki még nem létezett, de mivel ő transzcendentális természetű, akkor ő öröki fiatal. És
Ő nem egy felhőn lakik, ahol halál unalmas lenne az élet, hanem a lelki világ, ahol csodálatos természet van, és legcsodálatosabb ékszerek vannak, amivel díszítik, a legcsodálatosabb anyagból öltözik, és gyönyörű, szép, elbódító, illatos, ami szeretetet képvisel, virágfűzere van. Az arca olyan csodálatos, hogyha valaki meglátja, nem tud pislogni. Nem tud elvenni a tekintést, vagy a szemeit tőle. Mert ő szépségnek a forrása, akkor ő a legszebb. Örökké fiatal, 15 évesnél idősebbnek nem néz ki. Na ez a lelki természet, mert gondolni, hogy ön öregnek néz ki, akkor ez egy, az egy spekuláció, mert anyagi testre gondoljuk. Igen, a mi anyagi testünk az öregszik. De lelki természetben ott nincsen se születés, se halál. Ott örökké ifjú, örökké friss minden. Jó. Nagyon is, és hát lehet, hogy egy kicsit már az elején nagyon előre mentünk, de... Akkor menjünk hátra. Igen, kicsit menjünk hátra is, hogy az egyénnek, a lelki gyakorlónak, aki törekszik arra, hogy ő fejlődjön a lelki életében, és valamilyen fajta gyakorlatokat mondjuk végez már, hogy mondjuk hallgat a szentírásokból, társul olyan személyekkel, akik szintén gyakorolnak, énekli a Szent Nevet például. Miért fontos, hogy ő oltárimádatot végezzen? Hol van szükség oltárimádatra, hogy ezt a templomban kell csinálni, vagy otthon is legyen nekünk ilyen, hogy ilyen kérdéseket is lehet, hogy érdemes megvizsgálnunk még. Igen. Jogos kérdés. És válasz is van rá. A védikus írások alapján az, amikor valaki elkezdi gyakorolni lelki életet, akkor a tudat még olyan szinten van, hogy nem tud tapasztalatot kapni Istenről, közvetlen tapasztalatot, mert akkor a tudat még anyagias, érzékek anyagiasak, és nagyon nehéz szolgálni, meditálni azon, vagy imádni, akit nem látsz. És ezért Istennek van két olyan avatár, inkarnációja, amelyik a mi szintüken érintkezésbe tudjunk jutni vele. Ez az ő kegye, hogy mégis valahogy, mert úgy tényleg elérhetetlen számunkra, de ő ezt nem akarja. Ezért ilyen két formában jelent meg. Az egyik forma, ez a mantra, az ő nevei, Hare Krishna mantra. Náma Csintámani és Krishna, Csaitanya Rasa Vigraha, Nitya Mukta Purna Sudha Binatvam Náma Námina. Itt tudományosan el van magyarázva a Istennek a neveinek a természete. És azt mondja, hogy a Istennek a neve nem különbözik Istentől. Anyagi világunkban a tárgy és a tárgynak a neve, megnevezése között nincs kapcsolat. Mert feltételek, mikor ember fogta H2O dolgot, akkor magyarok, akkor kitaláltak víz, ez így fogunk nevezni ezt a dolgot, víznek. És ezért, amikor mondom, és szomjas vagyok, mondom víz, akkor jobban kiszáradok. A transzcendentális szinten a név nem különbözik az objektumtól. Azt jelenti, hogyha én mondom Istennek a nevét, akkor Isten jelen van. Így, és ez a kegy, habár ő a mi érzékek
felfogáson túl van, de a név, a Hare Krishna mantra formában mégis, képzeld el, a hangszálokkal, ami mondjuk Hare Krishna, mégis ez nem anyagi hangvibráció, hanem ez lelki hangvibráció, de olyan kegyes, hogy képesek, mert mi nem tudjunk más, nem tudjunk hangokat mondani lelki most, mert anyagi a hangszálaink. De Hare Krishna, azt ki tudjuk mondani. De ez egy nagyon komoly csoda. A másik, mi lelki dolgokat nem tudjunk hallani. Nem, mert miért? Mert anyagi dobhártyaink vannak. De a Hare Krishna mantrát tudjuk hallani is. Így ez az egy inkarnáció hangformába, amelyik által érintkezésbe jöhetünk Istennel. És a másik inkarnáció, avatar, úgy hívják, hogy Archa Vigraha. Hogy ő megjelenik anyagi elemekben. Hogyha valaki murti formában, úgy mondják, amikor ki van faragva, és speciális ceremoniáltal be van avatva a murti, akkor Krishna belép ebbe murti formába, és akkor látni is tudjunk, és érinteni is. Mert mi most a lelki dolgokat nem tudjuk látni, nem tudjuk érinteni. De ő használja az anyagot, és mikor ő lép be ebbe murtiba, akkor ez már nem kő. Vagy nem fa, hogyha fából van faragva, vagy kőből. De valaki mondja, nem, szokták vádolni. De ti nagyon furcsák vagytok, mert Isten határtalan, és ti azt mondjátok, hogy ő neki van forma a kőbe, hát a kő ez egy korlátozott dolog, nem sem mozogni nem tud, semmi nem tud. Én mi erre úgy válaszolunk, hát ti vagytok az Isten káromlók, mert ti korlátoztok Istent, mert ti azt mondjátok, hogy ő nem tud belépni egy kőformába. Mert ti nem tudjátok Istennek a természetét. Mert ti azt gondoljátok, hogy mivel kő nem mozog, ez egy korlátozott valami, és mikor Isten belép egy ilyen szoborba, akkor ő korlátozva lesz. Hát ez nagy félreértés, mert akkor tíz szemszögből ez a kő kontrollálja Istent. De fordítva van. Ő kontrollálja mindent. Még a fűszál sem mozdul ő nélkül. Ezért, amikor Krishna belép egy szoborba, amelyikbe meghívják egy ceremónia által, akkor ő azt tud csinálni, amit akar. Akár ebbe a szoborba tud. Ha akar, tud menni, mert kő, ez az ő energiája. Ezért ő tud megnyilvánulni a hiteles által készített szoborformában. És ugyanúgy nem csak a burtik, ami a szobor, szokták még festékkel ábrázolni, ugye, egy szép képeket, akkor van homokba lehet ilyet mandala rajz, jantra, és akkor van többféle ilyen hiteles dolog, hogy lehet Krisnát meghívni, és érintkezni vele úgy, hogy látni tudjunk, és tapintásra. Akkor a mi érzékek által is kapunk tapasztalatot, és így sokkal könnyebb lelki gyakorlatokat gyakorolni. Köszönöm szépen a választ. Kicsit, hogyha visszatérhetünk még egy lépcsőfokkal vissza, talán nem fogják zokon venni a kedves hallgatók. Van-e esetleg a lelki gyakorlatokban egy ajánlott sorrendiség, hogy valaki mondjuk először vibrálja a mantrát, és csak utána kezdjen el oltárt imádni, vagy éppen fordítva, vagy először csak találkozzon olyanokkal, akik szintén gyakorlók. Van erre valamilyen ajánlás, vagy bármilyen módon is fognánk neki, mindenféleképpen kedvező? Hát tudod, ez minden kultúrában ugyanúgy. Mondjuk, hogyha mi fogjunk akár bármilyen keresztény kultúrát, például mindenhol van támogatva, hogy legyen otthon kis oltár, ikon,
Nem mondják, először kezdi az, utána az, és majd halál előtt majd kirakhatsz. Minél hamarabb rakják ki, mert megtisztítja a házadat, akkor egy konkrét személyhez tudsz imádkozni. Ezért a védikus irodalom ugyanúgy ezt támogatja, hogy hallgass meg, mit mondanak a tapasztaltak, hogy milyen a helyes oltár, csináld meg, és valaki mondjuk más kultúrába gyakorol lelki életet, akkor ott is vannak hiteles források, mi csak támogatjunk, hogy legyen ikon, vagy valami más, amit szokták ők oltárként ábrázolni, akkor legyen. Az első naptól jó, mert egy kedvező, mondom, ez egy konkrét, mert Isten egy konkrét, van egy személy. Azért egy oltár, ahol az ő személyisége van ábrázolva, az ez igazi, jó, mert ő nem egy absztrakt, mert így elmében nem tudjuk itt nagyon csak így mindenhol van, nem, ilyen kicsit absztrakt, nem konkrét, de amikor van egy konkrét oltár, ahol van Krisztának a formája ábrázolva vagy faragva, akkor a mi meditáció is kezd összpontosított lenni. Vyavasayatmika buddhi ekehe korunandana, ugye? Vyavasayatmika, amikor konkrét személyre, Istenre összpontosítva van a tudatunk. Hogyha az ajánlásoknál tartunk, akkor azon túl, hogy Isten valami módon, erre majd kitérünk, szerepeljen az oltáron, ott kell lennie esetleg még valakinek. Igen, hogyha mi most nézzünk a védikus kultúrát, akkor lelki tanító mester olyan fontos, mert ugye Jézus Krisztus is csodálatos személyiség, ő is lelki tanító mester, guru, és ő mondta, én vagyok az út. Ez arról van szó, hogy mi közvetlenül nem tudjuk ki Isten, ő nem is fogadja el minket közvetlenül. Ugye védikus írások, azt olvashatunk, mondja Isten, aki azt mondja, hogy ő az én szolgám, ő nem az én szolgám. De aki azt mondja, hogy ő az én szolgámnak, szolgájának, szolgájamnak a szolgája, az az én szolgám. Ezért kell, hogy legyen lelki tanító mester, mert ő az út. Ő viszi minket Istenhez, és mondjuk nálunk Srila Prabhupát, ő egy hiteles lelki tanító mester láncolatnak a tagja, ami visszafele egész lelki világig ellenőrizhető, és ezért ő fontos, hogy legyen az oltára. Köszönöm szépen. Következő kérdésem pedig akkor már Isten ábrázolásához kapcsolódna, hogy ugye megtaláljuk a szentírásokban a leírást, hogy ő hogyan néz ki. És mi magunk kezdjük el lefesteni, vagy keressünk fel esetleg egy festőművészt, vagy milyen képet érdemes kitenni? Hát én nem gondolom, hogy azzal kezdjük, hogy mi fessünk. Erre kell egy valamilyen szinten megtisztuljon a tudat, és egy szakértő vezessen minket a festésbe. Jobb, hogyha inkább elején szerzünk egy hiteles, megfestett képet már, ami biztos, tudod, szóval nem. Tudod, a mi tudatunk most, röviden mondva, a három kötő erő által el van torzítva. Ezért őszinte személy, ő
Érti, hát be vagyok szennyeződve. Hogyha én elkezdek rajzolni, akkor ez nem biztos, hogy Istent fog ábrázolni. Ezért inkább szerzek hiteles forrástól. Aztán, hogyha van egy késztetésem lerajzolni vagy festeni, akkor majd elkezdek gyakorolni lelki gyakorlatokat, hogy tisztább legyen a tudat, és utána lehet. Aztán persze vannak olyanok, amit bárki csinálhatja, mond ómot, de óm, probléma az, hogy óm nem egy konkrét formára szól Istenről, hanem az is egy ilyen, hát igen, van Isten, ő létezik, és legyen az ő akarata. Óm csak ennyit, ezért mi nem imádjuk ómot. Mi használjunk ómot minden mantra elején, Om Agyana Timirandasya, Om Tadvishno Paramampadam Sadapashyanti Suraya, Om Agnimide Purohitam Yajnasya Devam Ritvijam Taram Ratna Dattamam Harihi Om. Szóval ez, hogy hiteles, vagy mikor adományt adunk, akkor mondjuk Om Tat Sat. De szóval, de ómot már kirajzolhatja, de ez nem egy konkrét Isten formájáról szól. Isten, de nem konkrét. De a konkrét forma, az már jobb, hogyha egyelőre nem kezdjünk azzal, hogy mi rajzoljunk. És mi van azzal, hogyha esetleg például mondjuk egy krisnavölgyi oltárról készült fotót szeretnénk otthon kiállítani? Tökéletes. Ugyanolyan szent, mint az oltár. A kép nem különbözik az oltártól. Igen. Krisnavölgyi, budapesti oltárfotó. Hát nagyon sokoknak ugye nem Krisna tudat nem a bent lakókról van szó, hanem többség kint lakik. És nagyon sokoknak van otthon oltár, hogy a budapesti oltár, vagy a krisnavölgyi oltár képéről készült. Igen. Szóval még vannak ilyen domborművek, ami nektek van Szegeden központban. Ráadásul azt mondanám, hogy a krisnavölgyről hiteles által meg van csinálva egy oltár, és akkor ez ilyen dombormű formában, ez is jó. Köszönöm szépen. Na most, hogyha felállítunk egy oltárat, akkor, ahogy szokták mondani, ezen keresztül Istent hívjuk meg az otthonunkba. És akkor joggal vetődik fel a kérdés, hogyha én valami hát előkelő személyt hívnék meg, akkor valami megfelelő helyjel kínálnám. Hova érdemes az oltárt felállítani? Szokták kérdezni. Mit javasolsz, hol legyen az oltár? Én azt szoktam mondani, a tévé helyett. Mert a tévé mindig a legjobb helyen van. Legjobb helyen, nem? Ha megnézel, legpraktikus, hogy bárhonnan lehet látni a tévét, na, onnan ki lehet dobni a tévét, és helyette rakni az oltárt. Az a fensúly, meg a vasztó, bármi alapján legjobb hely oltárnak. Jó. Másképp a tévé, ez egy anyagi energia oltára, mert minden, amit ott nézünk, imádjuk anyagi energiát, és csak jobban karmát teremtsünk maguknak. Oké. Akkor ez kielégítő válasz volt? Igen, de lehet, hogy beszélhetnénk még esetleg róla, hogy mivel ugye az oltár egy szent dolog, vannak-e arra vonatkozó tanácsok vagy javaslatok, hogy hogyan lehet és hogyan nem illik az oltár előtt vagy a környezetében viselkedni, illetve hogy hogyan legyen az oltárra való kapcsolatunk élő, hogy ne csak ott porosodjon, hanem hogy ténylegesen a lelki gyakorlatunknak részévé váljon. De ma nagyon krisnás irányba viszel az egész beszélgetést. Nem baj, nem baj. Ez is egy jó téma. Remélem, hogy
izgalmas a kedves barátoknak hallgatni. Igen, van, hát van, igaz, tudod, van egy ilyen, hogy mindenkinek szívében van érzés, hogy természetes, hogy hogy kell viselkedni Isten előtt, de sokszor ez nekünk el van altatva, és ezért biztonság kedvéért le van írva, hogy mit kell, hogy kell. Mikor van egy oltár, akkor hát cipőben nem jelenjük meg oltár előtt, akkor nem szabad káromkodni oltár előtt, sírni anyagi dolgok miatt, szídni másokat, húst tenni oltár előtt nem szabad, autóval bele menni az oltár előtt. Van ilyen nagyon sok ilyen kis apró dolgok, vannak ilyen, ami biztos, de inkább tudod, nem mondani, mi nem lehet, hanem mit lehet. Lehet virágokkal díszíteni az oltárt, meditálni oltár előtt, imádkozni oltár előtt, saját szavakkal igen, díszíteni, és világítást megcsinálni, hogy mindig egy kicsit picit ki legyen világítva, az is nagyon jó. Így, körülbelül. Köszönöm szépen. Na most ugye, hogyha tágabban értelmezzük az oltárnak a jelentőségét, akkor tágabban? Tágabban, akkor ez meglepően hangozhat, hogy nem szabad sírni előtte. Hiszen nagyon sokan, amikor bánatuk van, amikor reménytelen a helyzetük, akkor pont megnyugvást, vigaszt, segítséget várnak az Úrtól, és hát lehet, hogy sírva, lehet, hogy nem sírva, de úgy érzik, hogy nekik most itt az alkalom, és le kell, hogy boruljanak, és Istenhez kell, hogy forduljanak, akkor ez nem jó. Ez jó. Nem, én mondtam, hogy anyagi dolgok miatt sírni nem szabad, ugye ott kiegészítettem. Ha valaki hálából otthon oltár előtt is olyan hálás, hogy sír, az nem baj. Ez jó, puha a szív. Ez jó. Vagy kér valamit, hogy menj meg, és sír, az jó. Értem, köszönöm szépen. Közben egyébként voltak visszajelzések, hogy jó a kép és jó a hang. Ez nekünk mindig sokat segít. Ez jó, köszönjük szépen. Akkor vizsgálódjunk egy kicsit tovább a témánkkal, hogy mondjuk valaki akkor újonnan szépen felszerel magának egy polcot, kirak oda egy lelki tanítómester képet, és Istenről egy szép képet, és elkezdi virágokkal díszíteni, valamiféle szép leddel, és ez az életének a részévé válik. Milyen szintű kapcsolatot lehet egy oltáron keresztül Istennel megvalósítani? Ugye sokan szokták mondani, hogy ez nem egyéb, mint egyfajta rituálé, egyfajta szokás. Igaz-e ez, hogy ez csak egyfajta mechanikus gyakorlás, vagy ez ennél sokkal többet is adhat nekünk? Az lehet mind a kettő. Az lehet csak egy száraz rituáli tradíció, szokás, de lehet egy lelki élmény. Rajtunk múlik, hogy mi mennyire bízunk Krisnába, vagy Istenbe. Mert amennyire mi bízunk, annyira ő megnyitja magát. Hogyha nem bízunk, és ez csak egy olyan kis rituáli, kedvező, legyen valami oltár, akkor csak ennyi lesz. Akkor, mert mi nem vagyunk kíváncsi Istennek a személyiségére, akkor ő nem fog erőltetni magát. De hogyha mi elkezdjünk építeni kapcsolatot, és bízunk, akkor oltárnál bármi lehet.
Nagyon sok minden megvalósítást tud nekünk adni Isten oltár által. Rajta nem múlik, rajtunk fog múlni. Közben érkezett egy nagyon kis helyes komment egy nézőtől, Margittól, hogy neki pontosan a tévé helyén van az ő kis oltára, mert nincs tévéje. Igen. Helyes! Köszönjük szépen! Nagyon csodálatos. Igen. Igen. No, akkor menjünk egy kicsit tovább, ugye ön egy nagyon szép gondolatot osztott meg velünk, ugye, hogy ez rajtunk múlik. Hogyan tudunk mi ebbe fejlődni? Hogyan tudunk mi bizalmat fejleszteni Isten iránt? Hallani kell. Minden kezdődik. Srinvatász vakat ha Krishna punyasrávan a kirtana. Vagy hát minden szentírás azt mondja, halljunk. Halljuk azoktól a személyektől, akiknek van tapasztalat már. A lelki tapasztalatok, akár oltár kapcsolatban, vagy szent név, Hare Krishna mantraval kapcsolatban. És hogyha őket halljuk, hát hogyha most tudod, én most elengedem korlátokat, ne fékezzem magamat, és elmondom pontosan, mit kell csinálni. Jó? És nyugodtan lehet felháborodni, hogyha valaki ennek nem tetszik, amit mondom, de ez Bhagavad Gita-ban van. Ahhoz, hogy ez működjünk, akkor kell, igen, kell hallani, kell egy ilyen személy, kell lelki tanítómester. Tátva vid, aki már látja igazságot, aki már megvalósított. És Bhagavad Gita-ban a negyedik fejezetben, 34. versben Krishna mondja a következő. Tad vidhi, hogyha akarsz vidhid. Tehát, hogyha te szeretnél tudást, hogy hogy kell, mit kell, és utána kapni megvalósítás, akkor tad vidhi pranipátenam, akkor keresd meg először hiteles lelki tanítómestert, pranipát, tisztelettel ajánlja a hódolatot. Ezzel te, ebből a viselkedésből látszik, hogy te nagyon bízol, hogy a lelki tanítómester olyan dolgot meg tud osztani, amelyikről sehol máshol nem kapsz tájékoztatást, tudást. És ezért kell tisztelettet ajánlani. Pranipát. Hódolatot ajánlani. Tehát védhi pranipátinam, Pári prasnéna. Kérdezni, érdeklődni, hogy mi a helyes, hogy működik, kérdezni. És szévanam, pári prasnéna, szévaja. És szolgálni. Mert az ahhoz, hogy ez a tudás a szívünkbe kinyilatkoztatása váljon, hogy történjen, mert lelki tanítómester és tanítvány között ez nem információ, mint az iskolában történik, hanem ez úgy mondják szívről szívre működik. Ez egy misztikus folyamat. De ahhoz, hogy ez megtörténjen, ahhoz kell akkor három feltétel, akkor nagyon tisztelni kell, ugye, Sakshadhari, lelki tanítómester nem Isten, de Isten képviselő, azért úgy kell fogadni, mint Isten. Ezt mondják a Szentírások. Akkor ez azt jelenti hódolat és tiszteletet ajánljuk, kérdezünk, és a harmadik, hogy mi szolgáljunk. Akkor ez a kinyilatkoztatás megtörténik a szívünkben. Ez a folyamat. Máshogyan nem működik. Rengeteg történet van, mert sokszor sokan gondolják, hogy oké, akkor én most interneten letöltöm. De a baktit, kinyilatkoztatást internetről, Google-ről nem tölthető le. A Google-en, interneten minden le lehet tölteni, azt is, ami nem létezik. De egy dolgot nem tudjuk letölteni, a lelki megvalósítást. Ez csak lelki tanítómester által fog megtörténni, ez a kinyilatkoztatás.
annak meg kell történni. Ez most ilyen egy az egybe válaszoltam. Általában ugye van, akiknek nincsen ebbe bizalomhíd, akkor mi ezeket a titkos dolgokat nem szoktunk megnyitni mások előtt. Ez már bizalmas információ, de akkor most te kegyedből feltártunk igazán ahogy folyamatot, úgy, ahogy van, nem simítva, hogy nehogy valaki, mert valaki kifeltudnába, mi ez a dolog, embert előtt lehódolni, szolgálni. Ezért nem akarunk erről beszélni, akinek nincsen ebben bizalom, akkor nem neki szól ez a tudás. Menjen, csináljon a saját dolgát. Ez, amit mi mondjuk, azoknak, akik ezt tudnak értékelni, és ki akarják próbálni, hogy hogyan fog megtörténni a kinyilatkoztatás a szívébe. Tehát Isten nem igazán lehet, ha jól értettem, csak úgy közvetlenül nekifutásból elérni. Hát próbáld meg, várj, figyelj, próbáld meg most elindulni és elérni nekifutásból Orbán Viktort. Sikerülni fog? Nem hiszem. Sok személyen és, keresztül. És ő még nem is Isten. Itt már nagy képviselőket vagy... Vagy fogjuk egy valami hatalmas cégnek a tulajdonosát, őt se tudsz elérni neki futásból. Akkor mit mondjuk az Istenről, aki a legnagyobb főnök? Minden főnöknek a főnöke. Jó. Igen, ez elég jó példa, érthetővé teszi, hogy miért is van ez a közbülső személyeknek a fontossága. Igen. Igen, igen. Igen, és tudod, amikor mi akarunk valamilyen kéréssel oda kerülni egy jelentős személyiségnek a kapcsolatába, akkor mindig megkeresünk valakit, aki vele jó kapcsolatban van, és hogy ő segítsen nekünk. Ez így van az az életben? Igen. Igen. Másképp sokkal hosszabb és nehezebb lesz. Istennel ugyanúgy a lelki tanítómesterre, ő Istennek a kedves szolgája. És hogyha ő bemutatja a tanítványát, akkor Isten tőle mindent elfogad, mert ő nagyon szereti a saját szolgáját. Akkor ezért is van az, hogy az oltáron is ott kell, hogy legyen a képe a lelki tanítómesternek? Igen. Hát akinek nincs lelki tanítómestere, akkor a Srila Prabhupádot. Ő a Jagat guru, ő mindenkinek a gurúja, de aztán utána, amikor valaki kap avatást, akkor lehet saját lelki tanítómesternek a képe. Szépen, rendben. Akkor nézzük meg azt a kérdést, hogy ugye az oltár imádattal kapcsolatban ugye vannak régi megszokások, hogy ez a templomokban szokták gyakorolni, otthon az emberek kevésbé csinálták, és hát néha a rokonságban vagy a családtagok közül vannak, akik ezt esetleg nem értik. El lehet előlük rejteni valamilyen módon, vagy ez tiszteletlenségnek számít? Ugye van, aki ezt, hát nem az, hogy haragszik rá, de nem érti, nem nézi jó szemmel. Két, hova kitől el kell rejteni? Tehát például tegyük föl, hogy mondjuk van valaki, aki nyitott a lelki tudásra, szeretne fejlődni, szeretne oltárt. Viszont olyan emberekkel él egy családban, vagy egy környezetben, akik viszont ezt nem értik, vagy akár ezzel szemben ellenségesek. Ilyen esetben megoldás lehet-e az, hogy az ember egy kicsit titkosan csinálja ezt? Ugye hát viszonylag sok ilyen személlyel találkozhatunk, aki nem minden esetben van a családja által támogatva az ilyen törekvésekbe. Igen. Persze, lehet. Nekünk nem kell. Bhagavad Gita is azt mondja, a bölcs nem fog zavart kelteni azoknak, akik
még nem álltak a bölcsesek útjára. És akkor nekünk nem kell vitatkozni, harcolni, kimagyarázni, hogyha úgy látjuk, hogy ez csak zavart fog kelteni, akkor nem nyilvánítsuk meg az oltárunkat. Ez helyes. Köszönöm szépen. Hogy egy kicsit megerősítsük itt az eddig elhangzott bátorító szavakat, hogyha valaki egy kicsi lelkesedést is érez magában egyébként, hogy ő neki fogjon egyfajta oltárimádatnak, akkor igazából, ha jól értettem, ezt bárki, bármilyen lelki szinten, bármilyen fejlettségi fokon elkezdheti, tehát nincsen olyan körülmény, ami ezt kizárná, vagy alkalmatlanná tenne erre valakit. Ez most kérdés volt, vagy... És kérdés, megerősítést szeretnék. Vagy nem? Igen. Megerősítettem. Köszönöm szépen. És akkor lehet, hogy egy kicsit beszéljünk arról, hogy ugye ez a Pancha Anga, a lelki gyakorlatoknak ez az öt formája. Már voltak rá utalások, hogy ezek összefüggenek. Mi a kapcsolat közöttük? Lehet-e ezek valamelyikét külön-külön sikeresen gyakorolni, vagy így együtt van az ötnek igazán jó hatása? Hát a lelki gyakorlatnak van igazából 64 féle gyakorlat, és utána van belőle legfontosabb az a 9, és mi most beszéltünk az 5-ről, legfontosabb 5. És ezek olyan, ez az öt olyan hatalmas, hogyha valaki csak egyet gyakorol, akkor is tud lelkileg fejlődni. Főleg a legerősebb, hogyha semmi lehetőségem nincsen, akkor, hogyha én énekelek, ismétlek, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, akkor azt is elegendő, hogy csak ezt az egyet gyakorol. De hogyha van lehetőségem, akkor próbáljak minden ötöt. Köszönöm szépen, ez nagyon lelkesítően hangzik, hogy mekkora ereje van a mantra éneklésnek. És egyébként ilyen összefüggés is lehet közöttük, hogy egyik erősíti a másiknak a hatását? Tehát, hogy könnyebbé válik egyik gyakorlásától a másik? Igen. Igen, hát hogy mondjuk hallani szentírásokat, akkor hallani, hogy hogy működik a mantra, meg Istenről, az segít mantrázni. Igazából minden négy mantrát segíti, hogy jobban tudjunk énekelni, ismételni Hare Krishna mantrát. Akkor élni szent helyen, az összerakja a tudatot, és sokkal könnyebb szent helyen dzsapázni tudatnak. Akkor, hogyha van oltár, oltár előtt is sokkal jobban lehet dzsapázni. Szóval mindegyik ötből, minden négy az elsőt, a Hare Krishnát szolgálja. Így ez a valós folyamatnak a eszenciája. Köszönöm szépen. Na, itt közben... Ja, igen, jó. Nézem közben a kommenteket. Kérdés, hogy mi... kommenteket nézi, igen. Igen, igen, igen. A YouTube-on nem megy, majd feltöltjünk YouTube-ra, mert készül felvétel, és akkor premierként. Érkezett egy olyan kérdés, hogy jelzi István, hogy ő szeretne otthon Murtit imádni, ennek mik a feltételei? Attól függ. Milyen Murtit? Gornitájt lehet. Annak a feltétele, hogy, hát, hogy legalább alkohol, kábítószer, húsevés ne legyen. Az fontos. Legalább ezt a legjobb négy, de legalább ez a kettő. Ez a feltétel. Valaki nem vegetáriánus, nem eszik húst. Valamikor úgy is van, hogy a családtagok lehet, hogy nem vegetáriánusok, még akkor, de aki murtikat imád, az vegetáriánus, akkor még így is lehet.
Gurdjieff Murtikat lehet. Persze Hogyha most akkor ez a kérdés, mit jelent, hogy Gurdjieff Murti? én ezt szerettem volna kérdezni, mert ez lehet, hogy nem mindenki számára világos. Na most gondolkodok, az most 5 óra alatt válaszoljak, vagy 5 perc alatt? Mert összetett kérdést. Oké, megpróbáljuk 5 percben. Ugye Isten, ő Krishna, ez a neve. De neki van több formája, több avatár, több inkarnációja, és magyarul, hogy Isten több formában tud megjelenni, ahogy akar. És amikor ő nagyon-nagyon kegyes és nagyon együttérző mások élőlényeknek a fájdalomra, szenvedésére, akkor ő jelenik meg, mint Góra. Góra, ez azt jelenti, hogy arany ragyogó. Góranga. És Nityananda, ez a Balarám Istennek, Krisztának a testvére. És ők ebbe korszakban jönnek a bűnös lelkekhez, hogy ember szabaduljon meg minden karmától, minden bűnös, fájdalmas visszahatásától, és kapjon lelki tapasztalatokat, ébredjen lelki Isten iránti szeretet, és térjen vissza a lelki világba. Ebben a hangulatban jön Krishna ebbe korba, és akkor a formája szép ilyen arany, olvasztott arany ragyogó. És ő a Góranga. És nekik is Góranga, és a testvére Nityananda. Ő mutatja ezt a kegyességet, együttérzés mások élőlények szenvedéséhez. És nekik ebben korszakban szokták készíteni murtikat, Góranitáj. És ők azok, akik ők nem néznek ki mennyire fejlett, csak hogyha valaki otthon őket beállítja oltárként, és énekel nekik Hare Krishna, ez a legnagyobb imádat nekik. Nem kell semmi más, csak énekelni Hare Krishna. Ha van kis virág, füstölő, lehet ajánlani, de ez már extra dolog. A Hare Krishna a legfontosabb. Ez a Gurdjieff Istennek nagyon kegyes forma. De megmondom, ha már mi megint elmentünk ilyen titkos beszélgetésekbe, akkor most mondom a legnagyobb titkot, a sok legnagyobb titok között, az, hogy a bhakti jóga, ugye aki bhakti jógát gyakorol, azokat a jogikat, ami mi is vele gyakoroljunk, úgy hívják, hogy bhakták. És Isten, Krishna, ő tudta, hogy a bhakta szeretettel ajánlja szolgálatot Krisnának, sokkal nagyobb boldogságot tapasztalja, mint maga Isten. És ezért a bhakti joga olyan csodálatos ebbe a korszakban, és mindig is, olyan rendkívüli, és olyan vonzó boldogság ereje van, hogy még Istent is vonza. És Isten, Krishna jön, mint Góranga, mint szolga hangulatba jön, nem mint Isten, hogy ő is meg akarja ízlelni a bhakti jogának a édes, boldog ízeket. Ez a titok. Nitai Góranga, ők nagyon-nagyon különlegesek ebbe korba. Ezért ők jönnek megízlelni azt a bhakti jogát, amit mi is gyakoroljuk. Persze kicsit más szinten az, amit ők tapasztalnak. És bárki, aki egy kicsikit akarja lelkileg fejlődni, és őket imád, akkor ők már nem néznek, hogy mi még jó, jó messze vagyunk a jó lelki szintektől. Ha már a murtiknál tartunk, és már ilyen bensőséges titkokra derült igazából fény, arra vonatkozólag van-e
ajánlás, hogyha valaki már ennyire elszánt és ennyire lelkes, hogy Murtit honnan lehet szerezni? Mármint persze, hogy hiteleset, mert biztos, hogy lehet kínai műanyag, nem tudom, ilyet AliExpressről valahonnan, de igazit. Hát igazi, szerintem Buda Krishna World webshopnál lehet rendelni. Akkor azok hitelesek. Budapesti boltban, hogyha van köztetek, aki lakik Budapesten, be lehet ide jönni, és itt is van ilyen bolt, és akkor lehet venni. Az oké. Okay. És igen. Lesz nekünk Bakta program online januárban. Kezdjünk valamikor közepétől, ott ezeket még részletezni fogunk, és ott még arról meg is beszéljünk az oltár részleteket, mi, hogy kell, mert lehetne még egy kicsit részleteket is tudni róla. Igen, most inkább csak kevcsináló volt, amiről ma beszélhettünk. Viszont ha már kevcsináló, akkor talán nem baj, hogyha fölhívom a figyelmet arra, hogy ugye Bhaktivár Goszvámi Maharács most már több hete Budapestre helyezte a főszékhelyét, és ott próbálja helyi templom működését és a prédikálást segíteni, ami miatt nagyon szerencsések azok, akik pesti lakosok, vagy meg tudják oldani, hogy Budapestre utazzanak, hiszen ha nem tévedek, akkor önnel ott személyesen is könnyebben lehet találkozni, mint bármikor eddig. Igen, nagyon szívesen lehet, igen, de előtte lehetne írni, hogyha valaki szeretne jönni találkozni, az e-mail címre, erre, és akkor megbeszéljünk időpontot, hogy legyek akkor pont elérhető, mert ma is voltam, van nekünk egy kis központunk a városban, Budapesten, és akkor most ott voltunk, mindig van valami. De hogyha előre egyeztettünk, akkor szívesen látunk benneteket, nagy örömmel. Igen, szerencsések, akik ott vannak Pesten. Nagy szerencse. Én nem gondolom, nem vagyok különleges ember, de mindig örülök, ha valakivel találkozunk. Rendben, köszönöm szépen. Ismét vetek egy pillantást közben, hogy érkeznek-e kommentben kérdések hozzánk. Igen. Mi a helyzet a szent tehén imádatával? Minden rendben van. Meg tudok nyugtatni, ne aggódjunk. Igen. Szent tehén, most volt nekünk most múlt héten tehén ünnepünk, ami édeség ünnepnek nevezünk, de akkor teheneket is imádjunk. A tehén szent állat, ezért, hogyha valaki, mert csak úgy lehet imádni, hogy valaki csak gondoskodik a tehenekre, szépen tartja, vagy elül Krisna völgybe mondjuk tehenészetbe szolgálni egy napot, két napot, egy hónapot, egy életet, akkor ez már imádat. Ez egy szent tevékenység, minden, aki gondoskodik és szolgálja teheneket, ez, mondhatjuk, ez egy imádat forma, és minden karmától bizonyára meg fog szabadulni, és el fog érni lelki világot. Most így filozófia nélkül válaszoltam, hogy nem menjünk 5 órás filozófiába, hogy ez pont miért pont így, miért pont tehén, hogyan működik. Most csak bízunk, hogy ez így működik, és ez tökéletes helyzet. Igen, közben Jolánnak is jött egy jó kis kérdése, hogy ő egy korábbi adás során hallotta, hogy föl lehet ajánlani egy-egy gyümölcsöt is akár az oltáron, és ezt ő lelkesen szokta csinálni, ahogy írja. A kérdése pedig az, hogy ezt a gyümölcsöt meg lehet enni.
meg kell enni. Nem meg lehet, meg kell enni. Csak olyan ételt eszünk, amit ajánlva volt oltáron. Mi nem eszünk semmit, ami nem ajánlatok az oltáron. Ez nagyon-nagyon-nagyon fontos. Miért? Jágyás és nászonás, és jágyás és nászonás szantá, mocsáte szárvá kilbisáj, azt mondja, aki olyan ételt eszik, ami oltáron volt felajánlva, ez egy áldozatnak számít. Szóval ajánlani ételt, persze csak vegetáriánus ételt lehet, akkor a gyümölcs, zöldség és minden más, ami nem hús. Aki olyan ételt eszik, áldozati ételt, ami ajánlva van az oltáron, bizonyára minden bűntől megszabadul. Másképp, aki olyan ételt eszik, ami nincs felajánlva, akkor bizonyára csak bűnt eszik. Mert megölni a növényeket, ez is bűn. Ezért, hogyha mi felajánljunk, de Krisna megengedte, hogy együnk vegetáriánus ennivalót, de hogyha ezt felajánljuk, akkor az megtisztul, és nem csak, hogy megtisztul, hanem tisztító hatású is lesz az a személy, aki felajánlott ételt eszik, ezt mondja, ez is egy szentírás, akkor neki megtisztul a tudata, amikor a létje, megtisztul a létje, a lét. Az tisztítja a tudatot, akkor a tudat tisztítja az intelligenciát. Amikor embernek tiszta az intelligencia, akkor felvilágosod lesz, és felszabadul kapacitása emlékezni Istenre, megérteni őt. Ezért Krishna tudatba áldozati ételt, vagy prasádam, felajánlott ételt, prasádam azt is jelenti, hogy Isten kegye. Ez egy lelki gyakorlatnak a része, hogy eszünk felajánlott ételt. Köszönöm szépen, és közben erre már élő egyenesben reflektárba érkezett is a kérdés Gizellától, hogy a sógornő megrögzött húsevő. Hogyha a zöldséget, amit időnként a kertből termelek, és neki ajándékozok, zárójelben sárgalépa, krumpli, karfiol, azokat felajánlom, mielőtt átadom neki, és ő így főz ebből tudtán kívül, zárójelben akár húsos ételt, az helyes-e, és ennek is kedvező hatása van-e őre nézve? Tehát ez egy érdekes kérdés. Igen, van hatása. Erre nem kell tudod, nem tudod, hiszek, nem hiszek. Ez ugyanúgy, mikor valaki tudja a tűzről, nem tudja a tűzről, látja, nem látja, hogy hova rakja a kezét, a tűzbe berakja, azt megérzi. Hatása meg lesz. Ugyanúgy a prasádám, a szent, megszentelt ételnek, van egy hatása, mert ő más természettel rendelkezik, megváltozott a természete az ennivalónak, és még hogyha a húshoz is rakja, akkor se baj. Nem baj, mert legalább egy kicsit már kezd nálam semlegesíteni a karma visszahatását, ami fog jönni a hústól. Szóval ez egy nagyon jó. Én csak bátorítani is. Nem kell tudjon, nem. Akkor is működik. Akkor ez a titkos lelki fegyver. Köszönjük szépen. Aztán jött a következő kérdés, Balogh Kond kérdése. Voltam tavaly Indiában, és sok Shiva templomban voltam. Ott is volt oltár, meg Shiva Murti, de nem mint ember, hanem valami furcsa forma. Erről tudsz beszélni, kérlek? Tudunk.
Igen, Sivának, valamikor ilyen Sivának, mint az ő Murti formája van, valamikor Sivalingam formája van. Most pont micsoda, most nem megyek benne részletbe. És a Siva imádattal van, amikor valaki jól csinálja, és van, amikor valaki nem jól csinálja. Elmondom, hogy mit jelent. Vannak Isten Siva imádok, akik azt gondolják, hogy az Úr Siva, ő egyenlő Istennel, független tőle, hogy ő Isten. Hát ez hiba. Sehol Szentírásban nem írják, hogy ő Isten. A félisten, igen. Ami valóság, hogy az Úr Siva, ő bakta. Ő bakti jogát gyakorol. Ő legkiválóbb, ő nagy-nagy-nagy szent, tiszta bakta. Nagyon kedves szolgálja Krisnának. És hogyha valaki úgy imádja Úr Sivát, mint egy Istennek a tiszta és kedves szolgálja, akkor az helyes. Mert hogyha eljövünk hozzánk Krisna völgybe, nálunk is van Siva templom, és mi hozzáfordulunk, hogy segítsen minket lelki életbe haladni, hogy elérjünk Istent. Ez így helyes. És a Siva lingam formában van nálunk is, és másik olyan furcsa formában. De ez majd máskor egyszer elmeséljünk, hogy mit ábrázol, mi ez a Siva lingama. Jó? Amikor a Siva lingam esetében, vagy esetleg más rendkívüli személyek, szentek imádatáról beszélünk, az kicsit hasonló, mint a lelki tanítómester szerepe Isten megközelítésében? Nem pont, megvan, mert például megvan minden szentnek a saját szerepe. Megvan, melyik szenttől milyen áldást kérjünk, és ő megadja. Úr Siva például, ő a lelki világnál van, és aki mondjuk testileg belelépett lelki világba, de tudattal nincs beengedve neki belépve. Védi, és őt lehet kérni, hogy adjon az áldás, hogy én is tudattal lépjek be, hogy legyek bhakti tudatba. Például akkor Sivához ehhez lehet imádkozni, hogy legyek ugyanolyan jó, Isten kedves szolgálja, mint ő. De valamilyen szinten mindenki lelki tanítómester, de mégse olyanak, mint az a lelki tanítómester, aki az én közvetlen lelki tanítómesterem. Az nem ugyanaz a szerep. Valamit ő is tud tanítani, de nem az, nem pont úgy. De ettől ő nem kevésbé, csak más a szerepe. Nem kevésbé lelki tanítómestertől. Mert ő a bakták közé legmagasabb szinten van. Őt nagyon kell tisztelni. Köszönjük jó, belementünk itt már a igen, ez most egy egyre speciális nehezebb emésztő témákba. Próbálok emészthetővé tenni válaszokkal. Rendben. Közben jött egy kedves visszajelzés Judittól, hogy Hare Krishna, kedves Bhaktipád Goszvámi Maharács, alig várom a januári Bhakta programot, elmondhatatlanul boldog vagyok, hogy Budapesten van. Igen, most kiírtam megint a kis, ide lehet írni, jelentkezni, de hogyha valaki Budapesten van,
Most gondolkodunk, az is lehet, hogy lesz személyes, hogyha lesznek jelentkezők Budapesten, akkor lehet, hogy megcsináljunk, ki tud jönni személyesen, az legyen személyes. Aki távolabb van, akkor online. Ez még kiforróba van. Így jól mondtam magyarul? Igen, Kifor. teljesen. Jó. Igen. Nézzünk még a jelentkezéseket, ugye akkor megint ez az e-mail cím, amit adtunk, és azt ott kell írni, szeretnénk januári 24-be programot részt venni. Aztán mi kiküldjünk egy ilyen kérdőívet, ahol ki lehetne tölteni, és akkor meglátjunk, hogy legyen a részlet. Jó? Mi is várunk. Igen, közben érkezett egy újabb kérdés, ez pedig Olgától. A keresztény templomokban is van oltár, meg vannak szobrok is. Ezek a szobrok is olyanok, mint a múrtik? Igen. És tudjátok, ami érdekes, hogy a görög katolikusoknak nincsenek murtik, nincs szobrok, csak képek vannak. De a római katolikus templomokban úgy lehet meg állapítani, hogyha mondjuk valaki nem nagyon járt, akkor úgy, hogyha bemész, és akkor csak festmények vannak, nehogy egyik murti szobor nincs, akkor ez görög katolikus. Ahol sok-sok-sok szobor vagy murtik, akkor az római katolikus. Mind a kettő helyes. Igen, és azok murtik. Ott van a Jézus, általában ott több ilyen szentekről murtik vannak, a Jézusnak a murtiai, az azok. Köszönöm szépen, közben De érkezett egy amikor itt látjátok, hogy ide nézek, így, akkor képernyőt nézek, csak hogy nehogy furcsa, hogy miért ide néz valaki, mert akkor itt látom, ami megy nektek a streamre, a híradásra. Ketten vagyunk, és akkor így látom. Másképp, mikor úgy látjátok, hogy rátok nézek, nagy illúzió, mert csak egy objektívben nézek. Ugye, hogy működik az illúzió? Én csak egy, itt vagyok egy objektív előtt, és akkor nézek oda, és mindenki gondolja, ó, rám néz. Oké, igen. Igen, érkezett két újabb kérdés. Az Köszönjük egyik szépen. Istvántól, hogy ő hallott olyat, hogy az olyan szentírások, mint a Bhagavad Gita, maguk is murtinak tekintendők, igaz-e? Teljesen igaz, tökéletes, igen. Bhagavad Gita. Bhagavad az a Isten jelenti. Gita ének. Ez az ő szavai. És ezért, ahogy beszélünk, Isten egy abszolút, és ezért az ő szavai nem különböznek tőle. Ezért a Bhagavad Gita, ez egy murti. Aki volt Krishna völgybe, ott nem lehetett annyira látni, de budapesti templomban, hogyha meglátjátok, a szentírások, ők murtik, ezért oltáron tartunk. Igen. Hát lehet érezni, csak emlékszem, mikor először akkor elmentem Ungvára, még nem laktam templomba, és ott bementem egy könyvesboltba, és ott vettem egy 3-4-5 kötetet. Srimad Bhagavatam, Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam. Csak hoztam, leraktam, és nem tudom, csak így annyira nyilvánvaló volt, hogy ez lelki. Egy csodálatos élmény volt, hogy csak így nézel a könyvekre, és így, hú, ez nagyon, nagyon komoly tartalma van benne, nem csak az, amit olvasható, hanem ez az egész lelki tartalma van tele. Igen.
Lehet Bhagavad Gita-nak virágot ajánlani, füstölöt. Mert akkor ez Krishna. Nem különbözik Krishnát. Krishna Rendben. vébe szokták ajánlani. Virágot, meg egy ilyen szantálpépet. Meg van, tudod, hát van a Gita Jayanti, szokott lenni, ez a nap, amikor egész Bhagavad Gita-t elolvasunk tűzáldozat a budapesti templomba, akkor jönnek vendégek, és mindenki kap Bhagavad Gita-t, és elején füstölő, virág van ajánlva Bhagavad Gita-nak, és utána kezdjünk olvasni sorba, és akkor így egy nap alatt, ez egy nagy áldozat, egy nap alatt elolvasni Bhagavad Gita-t. Akkor nem magyarázatokat nem olvasunk, csak a verseket. Köszönjük, és aztán van még kérdésünk, a következő pedig Izától, hogyha egy murti megsérül, vagy eltörik, akkor mi történik? Akkor megjavítjunk, és csináljunk tovább. Mi nem követjünk, mi bhakti jogát gyakorolunk, ezért nekünk az odaadása fontos, nem a rituáli szárazok. Volt olyan, amikor Srila Prabhupát szerezte nagyon csodálatos murtikat Amerikába egyik családtól, és ott volt kísérülés, és akkor az nem számít. Van, amikor így ilyen smarta, amikor pont a rituáli, ott nem az odaadás a lényeg, ott a rituáli, a precízen mindent meg kell csinálni. Jó, mi is nagyon precízen kell, hogy csináljunk, de vannak olyan dolgok, ami odaadás fontosabb, mint hogyha kísérülés van a murtiknak. Ezzel nem foglalkozunk. Mert szigorú szabályok, hogyha megrepet a murti, vagy valami egy kis ujja letört, akkor már nem szabad imádni. De nem nálunk. Nálunk kell, hogy nagyon szépen legyek, imádva. Fenntartható. A trámpus pampalám tajam, tajam mám, baktya, prajat, öreg vagyok. Atalán puspa palantoljám, jó, még bhaktya prajacati. Azt mondja Krishna, patram, levelet ajánlasz, puspam, virágot, patram, puspam, pálam, egy gyümölcsöt tudsz nekem ajánlani. Vizet, tojám, asnámi, hogyha ez bhakti, hogyha ezt szeretettel, bhakti odaadásról csinálod, akkor asnámi nem fogadom. Szóval nekünk ez a lényeg, hogyha valaki nagyon szegény, csak vizet tud ajánlani, vagy csak virágot, vagy csak gyümölcsöt, vagy csak levelet, az jó. De hogyha valaki többet tehet, akkor ezt pompával lehet csinálni. És bhakti a lény. Bhakti, ez az odaadás. Rendben, köszönjük szépen. Még azért ellenőrzöm, hogy érkezette még mástól, és megragadom az alkalmat, egy kicsit későn, de talán jobb későn, mint sok, hogy fölhívja a figyelmet rá, hogy ugye lehet ezt a missziót, amit Bhaktivinoda Goswami Maharaj csinál, támogatni adományozással. Ugye van az e-mail címünk, a bhagavatam.goswami@gmail.com, ahova lehet írni ezzel kapcsolatban, és ha tudunk segíteni a lehetőségekkel. Illetve az adás során lehet a YouTube-on, hát most ugye éppen ez nem játszik, de általános tudnivaló, hogy ugye a Super Chat funkció, vagy pedig a csatlakozás gomb, ami örökké él, és nézem a kérdéseket. És én megint akkor megragadom alkalmat, és nagyon-nagyon szeretném hálásan megköszönni, akik szokták támogatni rendszeresen. Nagyon szépen köszönjünk. Ez a nektek köszönhető kétszer, hogy hallgassátok, néztek minket, akkor adtok nekünk lehetőséget dicsőteni ezt a csodálatos folyamatot, az Úrnak a tudását.
és másodjára, hogy, és nem utolsó sorban, hogy támogatásokkal is lehetővé tesztek, mert akkor veszünk mindenféle kütyüket, hogy tudjunk, ahogy csak lehet, jó minőségi dolgokkal ezt a csodálatos tudást csodálatosan tálalni jó technológia által. Mert ez a tudás, amely ember megszabadítja örökre minden problémától, szerintem ez megfelelően tálalni is kell. És köszönjük nektek. Igen, köszönjük. És akkor érkezett kérdés Jázmintól. Honnan lehet tudni, hogy Isten egyáltalán férfi? Le van ez valahol írva? Még nagyon le van írva. Nagyon egyértelmű. Igen. Igen, úgy mondják Istenről, hogy Ádi Púrusam. Tam aham bajami. Govindam Ádi Púrusam. Tam aham bajami. Azt jelenti, hogy Isten Govinda, aki megvédi a saját baktákat, hívőket, gondoskodik teheneken és a hívőkön, és Ádi Purusám, ő az eredeti férfi. Ez most Brahma Samhita egyik írást. Ez az írás, ez több millió éves, amit most idéztem. Ádi Purusám, ez a szanszkrit. Ádi Purusám, tam aham bajami. Ezért én nagy odaadással imádom ezt a szót, urat. És ez azért jó kérdés, mert pont, hogy Isten, ő egy konkrét. És ezért a szentírások nagyon konkretizálnak. Igen, ő Purusa, Ádi Purusa, eredeti is, eredeti férfi. És utána tovább konkretizálják, hogy igen, eredeti férfi, mindenkinál idősebb, de örökké fiatal. Végtelen szép. Az még konkrétabb, nem csak a fiú vagy lány, hanem még hogy néz ki. Milyennek a vonásai az arcon? Milyen a álla, milyen az óra, milyenek a fogai, milyen a haja, milyenek a szemöldökei. Minden van. Milyen a fülei, milyen a kezei, milyen a lábai. Nagyon, mert Isten konkrét, Bhakti Yuga nagyon konkrét. Ez a realitás, ez a valóság. Ezért nagyon konkrét tudás van Istenről. Mert a Bhakti Yuga, ez a szeretetnek a joga, ez egy nem egy absztrakt valami. Ha, valakit valahogy csak így szeres. Ha. Nem, ez konkrét. Amelyiknek van forma, meg van határozva fiú vagy lány. De, ha már próbáljátok kiszedni belőlünk összes titkot, ma megengedjünk magunknak, hogy van még Isten nőformája is. Krishna, ő Ádi Purusa, eredeti férfi, de az első megnyilvánulás tőle jön, ez a nőforma, az ő öröki társa, Srimati Radharani. Ez az ő Ladini Shakti, a belső energiája, a gyönyör energiája. Szóval így mind a két eredet, a nő principum és a férfi principum Istentől származik, a férfi principum Krishnától származik, a nő principum a belső, a Ladini Shakti belső energiától, Srimati Radharanitól származik. Ez a teljesebb válasz, mint csak mondom, fiú vagy lányisten. Jó? Nem baj, hogyha most nem értsünk. Hogyha most próbáltam egyszerűen magyarázni, de hogyha valaki valamit nem érti, semmi probléma. Hogyha valaki érti, akkor gratulálok, mert sok minden idővel, hogyha gyakoroljuk lelki életet, ahogy beszéltünk, akkor Isten elégedett lesz, és ez a kinyilatkoztatás történni fog, és megértjük mindent, amit most mondtam, sőt, még többet is meg lehet érteni, mint én most meséltem.
Köszönjük szépen a válaszokat, és nagyon köszönjük a bőséges kérdéseket is. És én a B betűt folytatnék, bölcs kérdéseket is. Igen. Bölcs kérdések. Na még egyet azért ellenőrzök, hogy nehogy valaki kimaradjon. Nem, nem, senki nem maradjon ki. Mindenki. Bár már ugye érik, és beharangozhatjuk, hogy azért tervezünk majd egy kérdezd Bhakti Pár Goszvámit adást, amikor majd elsősorban a nézőknek az összegyűjtött kérdéseit szoktuk föltenni. Olyat is, ami így adáson kívül esetleg érkezik üzenetben vagy kommentben már az adás után, és olyat is esetleg, amit külön küldenek nekünk a kedves nézők. Tehát, hogyha valaki esetleg úgy érzi, hogy valamire kíváncsi lett volna, de az nem került itt megválaszolásra, akkor ne legyenek szégyellősek, ezeket várjuk, ezeket a kérdéseket. És úgy igen. Látom, hogy nem érkezett most egyelőre más. És a kérdéseket erre a címre lehet küldeni. Jó, aztán persze kikeresünk a kommentekből, a Facebookon, YouTube-on, mindenhol próbáljuk összegyűjteni. Ez egy segítség, hogyha erre küldtek egy helyen, akkor biztosabb, hogy észreveszünk. Általában többször átnézünk, hogy ne hagyjunk ki, de ez még biztonságosabb, hogyha erre címre kapunk tőletek. Igen, köszönjük szépen. Most Igen, szóval akkor már lehet küldeni, mi elkezdjünk gyűjteni kérdéseket, és majd tartunk. Igen? Igen, talán nem árulok el túl nagy kulisszatitkot, hogy ma egy kicsit kevesebb időnk volt az adás előtt beszélnünk a részletekről, úgyhogy itt most az önök füle hallatára teszem fel a kérdést, hogy jövő héten kedden folytatjuk az élő adásozást? Nézzünk csak, KED 31. De jövő héten szerdán tudjunk. Mit szólsz hozzá szerdán jövő héten? A november 1-e, és tradicionálisan, tudod, jönnek a hallottak, meg szentek, nagyot hallottak, kevésbé hallottak. Okay. Akkor tudjunk november 1-én ezt a témát megbeszélni. Jó. A kapcsolat a előző élet, jelen élettel, vagy következő élettel, bármi, és mit tudjuk beszélni. Rendben, beírtam. Akkor várjuk majd a kedves nézőket jövő héten, kivételesen szerdán, ezzel a haláli témával. Igen. Rendben, köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Akkor jövő héten. Így van, addig is minden jót kívánunk a kedves nézőknek, hallgatóknak, és köszönöm szépen még egyszer a válaszokat. Köszönjük a kérdéseket, meg a neked vezetés. Nagyon szépen tudsz vezetni a műsorunkat. Hari Krishna. Hare Krishna.